Ertács technikát fogunk készíteni. Egy korrekciós ertácsban fogunk ma dolgozni. Ugye itt láthatjátok az ertács technikának az egyik alapleválasztását. Ugye egy kis deltoid forma, a hátsó részek ketté osztva. Amire nagyon ügyelek ilyen esetben, hogy maga az ertács technikát ugye a fej ívéhez mérten fogom elkészíteni, ami azt jelenti, hogy diagonális leválasztásokba fogok haladni. A tábláknak az a lényege, hogy minél közelebb tudjunk a fejbőrhöz kerülni, és az apró részeket, amik benne vannak a hajban, fújjuk ki a hajszárítónak a segítségével. No, tehát itt ilyen kis apró részeket fújtunk ki. Miután vékony passzékba kell dolgoznunk, ezért az egyik legvékonyabb táblával fogok dolgozni, és nem más, mint ez a mirror, ugye a tükörtábla. A fóliát szépen rá lehet hajtani, egészen be tudjuk helyezni a fejbőrig, és tulajdonképpen a hasrésszel a testen támasztjuk meg magát a táblát. Ennek a táblának, mint mindegyiknek, ívelt a legvége, pont azért, hogy szépen tudjon illeszkedni. A hüvelykújjal ugye lefogjuk a hajat, felfésüljük, meg tudjuk támasztani. A táblák nagyon rugalmasak, tehát nagyon jó ívbe tudjátok őket tartani, és az ecset segítségével felhordjuk tulajdonképpen az anyagot a hajra. Egész a fej közeli részhez hozzá tudtuk vinni, elengeded a táblát, ott marad a fólia, ugye ami alatta van, azt kihajtjuk, ráhajtjuk a fóliát a hajra, és tulajdonképpen kész vagyunk. Ez azért nagyon lényeges, mert maga a tábla használata tényleg ahhoz segít hozzá, hogy minél közelebb hozzá tudjuk tenni a fejbőrhöz magát a tábla segítségével a hajat, ezáltal szinte egészen a tőtől fogtok tudni készíteni mellírokat. Még egy szakaszt megmutatnék. Szintén leválasztunk. A lényeg, hogy elég vékony passzékban dolgozunk, tehát maximum egy fél centis passzéról beszélünk. Kifújjuk a hajat egy rövid mozdulattal, gyönyörűen látszik, hogy szét lehet választani. Megfogjuk a táblát, ráhajtjuk a fóliát, alátesszük a hajnak, hüvelykújjal lefogjuk, felfésüljük, amit kifésültünk, oda tudjuk támasztani a fésűhöz a táblát, ráhúzzuk az anyagot, ha kell, ki lehet venni a fésűt, megtámasztjuk, és felvisszük az anyagot a hajra.